Köszöntöm a Kezdőkör című sportmagazinunk nézőit. Véget ért az őszi szezon a Békés Csaba 1912 előre számára, amely a labdarúgó NB3 délkeleti csoportjában szerepel. A csapat 46 egységgel vezeti a bajnokságot, 7 pont előnnyel a második ESMTK-val szemben. Most megmutatjuk önöknek az utolsó hazai mérkőzés összefoglalóját. A mérkőzés első veszélyes helyzetét a lila mezes Békés Csaba alakította ki a 14. percben, amikor Zádori Krisztián kisodródott helyzetben a kapufát találta el. A 16. percben ismét Zádori előtt nyílt lehetőség a gólszerzésre, azonban lövését Zima Ádám bravúrral hárította. A Cegléd a 32. percben egy ellentámadásból veszélyeztetett, Pap György vezette rá Póser Dánielre a labdát, aki védte a próbálkozást. Az előre a 40. percben szerezte meg a vezetést, Sármány Kristóf cselezte ki a kapust, majd Zádorihoz passzolt, akinek a közeli lövése még elakadt a menteni igyekvő védőben, Sármány azonban ismételhetett, és a bal felső sarokba lőtte a labdát. A vendég együttes a második félidő elején közel állt az egyenlítéshez, azonban Annus Árpád a keresztlécet találta el. A Békés Csaba a 74. percben duplázta meg az előnyét, miután Hodonicki Márk két védőt kicselezve passzolt Ijés Tamáshoz, aki első gólját szerezte a bajnokságban. A hazaiak két perccel később végleg bebiztosították a győzelmet, amikor Zima Ádám kapus hibája után Ijés duplázott, és beállította a 3-0-ás végeredményt. Hát az elején kicsit nehezen indult, de hál' Istennek tudtunk az első félidőben vezetést szerezni, és a második félidőben rá tudtunk rúgni még egyet, így úgy gondolom, hogy megérdemelt volt a győzelem. Az előre immáron 46 ponttal, 7 egység előnnyel vezet a második ESMTK-val szemben, míg a Cegléd maradt a 15. pozícióban. Nagyon nem voltak felszabadultak, mint amennyire szerettem volna. Nem volt a legjobb mérkőzésünk az ősszel, szerintem az egyik leggyengébb volt. Ettől függetlenül a 3-0-nak örülök. Ami bosszankodunk, az mindig az, hogy kihagyjuk a helyzeteinket, illetve az ellenfélnek nagyon könnyen adunk olyan sanszokat, amiből gólt szerezhetnének. Ma a kapufa velünk volt, úgyhogy bízom benne, hogy ezt tavasszal ki tudjuk javítani ezeket a hibáinkat. A harmadosztályban 3 hónapos téli szünet következik. A Békés Csaba legközelebb március 3-án lép pályára a 9. helyen álló Pénzügyőr otthonában. Azonban Csató Sándor december 8-áig közös edzésekkel folytatja a munkát. És itt van a stúdiónkban az előre vezető edzője Csató Sándor. Szervusz, köszöntelek. Köszöntelek én is. Közel 10 évet játszottál a csapatban, majd egyszer már voltál itt vezetőedző. Amikor megkeresett a előre vezetése, hogy visszahozna ide a Békés Csabai kispadra, akkor milyen érzések kavarogtak benned? Hát nyilván ilyenkor följön minden, ami annak idején történt velem. A 10 év, ami játékosként, 9,5 év, ami játékosként volt, az felejthetetlen. Pályafutáson meghatározó 9,5 év volt. De véget ért itt 31 évesen, elköltöztünk Győrbe, hatod magamba, utána még volt egy 4 év Fehérvár, 3 év Győr, 4 év Fehérvár, úgyhogy nagyon régen volt, az egyből beugrott, hogy 96-ban volt, amikor elmentünk innen, de nyilván nem felejti az ember soha a kupagyőzelmet, főleg, hogy győztes gólt fejeltem, nem felejtem el a bronzért, mert a dobogóért mentünk, első helyért mentünk, nagyon sokáig, nagyon sok olyan mérkőzést játszottunk, ami a mai napig az emberekbe él, bármelyre megyek az utcán, akár piacra, vagy boltokba, vagy bárhol, megállítanak, elmondják, hogy milyen jó időszakot éltek meg ők is, nem csak milyen játékosok, hanem a szurkolók is. Ez azért jó érzéssel tölti az embert. Aztán egyszer 2006-7-es szezonban voltál itt már edző, az egy nehéz időszak volt, arra hogyan emlékszel vissza? Az nem csak azért volt nehéz, mert kiestünk, hanem szerintem az egész klub életében egy olyan időszak volt, amikor nagyon-nagyon pénz nélküli dolog volt, a játékosok 90%-a dolgozott, tehát munka mellett tudtunk edzeni este 6 órakor, meg kellett várnunk, amíg az utánpótlás az egyetlen műfőn megcsinálja az edzéseit, utána tudtunk edzeni. Nem igazából tudtunk játékost hozni, talán egy játékost tudtunk igazolni télen, mert többiek lemondták. Volt olyan időszak, amikor napi 20 telefont próbáltunk megejteni, de végén mindenki elállt tőle, mert nem nagyon volt pénzünk igazolni. Szerintem az időszak az volt, amikor a Fülöp Csaba szinte egyedül nyilván város támogatásával próbálta életben tartani a futballt. Szerintem, ha ő nincs, akkor
nem beszéltünk futballról sem, szerintem abban az időben eltűnt volna már, úgyhogy kiestünk sajnos, de annak picit azért örültem, hogy a kis segítőm volt a kis Jani, következő évben simán feljutottak. Most pedig már vezetőedzőként újra itt Békés Csabán. Most jobbak az infrastruktúrális körülmények, mint akkor voltak? Egyértelműen jobbak, hiszen van egy stadionnak egy szép része, új öltözővel, új létesítménnyel. A pályák azért jobb állapotban vannak, nincs annyi csapat itt, hiszen az utánpótlás különös tőlünk, úgyhogy ilyen szempontból azért sokkal jobb. Sajnos a csapat kiesett ismét a harmadosztályba. Mik voltak nyáron az első feladatok, amikor átvettétek a csapat irányítását? Először is meg kellett néznünk, hogy ki az, aki marad, mert nagyon sokan elmentek, ki az, akire tudunk számítani, milyen posztokra kell igazolni, ki az, akiket tudunk hozni, játékosokat, melyik a legégetőbb poszt, mi az, amivel tudunk úgy szerepelni, hogy vissza tudjunk kerülni a bajnokság végén, úgyhogy az első dolgok ezek voltak. Nem volt egy épületes látvány látni az öltözőt a nyári időszakban, megmondom őszintén, hiszen azért az elmúlt egy-két év, három év sikertelensége meglátszott a játékosokon. A nagyon sok kudarcba volt részük, ennek a csúcspontja volt a kiesés sajnos, úgyhogy eléggé egy ilyen lehangolt öltöző volt. És milyen célokat fogalmazott meg a vezetőség? A célok egyértelműek, vissza kell kerülnünk. Tehát az én szerződésem is úgy szól, illetve a kollégáimé is, hogy nagyon kemény feltételekkel vissza kell kerülnünk a másodosztályba, meg kell nyernünk a bajnokságot, meg kell nyernünk az osztályzót, úgyhogy az én szerződésem is akkor ilyen tovább, úgyhogy ennek megfelelően megpróbálunk dolgozni. Bízom benne, hogy sikerülni fog. Milyen játékstílust szeretnétek kialakítani Békés Csabán? Egyelőre örülünk annak, hogy megtaláltuk azt a csapatot, amelyik, vagy azt a szerkezetet egyáltalán, amelyikkel eredményesek vagyunk. Nyilván minden edző mondja, én is szeretem a támadó futballt, ezt nyáron is elmondtam. Próbáltunk egy játékrendszert, amiben három támadóval játszottunk, ez a 4-2-3-1 volt, de aztán észrevettük a felkészülési meccseken, hogy nagyon sebezhetőek vagyunk hátul, tehát tudtuk azt, hogy ebben az osztályban, ha élen szeretnénk lenni, akkor sok gólt kell rúgnunk, gólokkal kell nyernünk, ezáltal a védelmünk kicsit följebb került, följebb kellett tolnunk, nagyon sok terület volt mögöttünk, ami elég veszélyes volt, ez a edzőmeccseken kiderült, ennek megfelelően nyilván a végén átálltunk egy ilyen három védős rendszerre, 3-5-2-re. Ez azért is volt igazából, mert volt három belső védőnk, akiből nem szerettük volna azt, hogy az egyik üljön a padon, mind a három megfelelő állapotban volt, úgyhogy ez pont ideális volt a fazekas Albert Bora hármas, úgyhogy egészen addig, amíg a Lóri nem sérült meg, addig nagyon jól nézett ki szerintem ez a hármas. Utána azért voltak egy picit gondjaink, addig nem kaptunk támadásból gólt, tehát csak pontrugásból, úgyhogy a céljaink igazából ezek voltak hirtelen, hogy rakjuk össze azt a magot, amelyik esetleg hosszú távon tud majd eredményes lenni. Ezután kellett ugye változtatni a kezdőcsapatban, most Hodonicki Márka belső védő az egyik, ez egy tudatos választás volt, hogy ő legyen hátul, vagy a kényszer alkotta ezt a változtatást? Igazából a kényszer, mert a Farkas akkor még sérült volt, tehát nem is nagyon volt, a Szabó Csaba sérült volt, most épült föl, nem nagyon volt olyan védőnk, akivel tudnánk pótolni. Átállni nem akartunk négy védőre, inkább azt mondtuk, hogy ha az első 6-7 meccsünk ilyen jó sikerült, mert nyertünk 10-et, tehát az első 6-7 után beszéltünk erről, akkor próbáljuk meg egy olyan, ami kényszer megoldás, de tudtuk, hogy a középpályán azért tud védekezni, a sebessége megvan ahhoz, hogy védő legyen, úgyhogy szerintem ideálisan meg tudta oldani a feladatát. Mennyire vagy elégedett a csapat őszi szereplésével egyébként? Hát ha azt nézem, amit az előbb hallottam itt, hogy 46 pontot szereztünk, 7 ponttal vezetünk, rúgtunk 47 gólt, kaptunk 11-et, akkor azt gondolom, hogy elégedett lehetek. Azt mindig elmondom, hogy nem fogunk hátradőlni, tehát már a tegnapi naptól elkezdtünk azon dolgozni, hogy mi lesz a felkészüléskor. Tudunk esetleg ebbe játékosokat hozni, lesz, aki elmegy, tehát folyamatosan azért szeretnénk képbe maradni. Ilyen szempontból elégedett lehetek, de azt is látjuk, hogy van hova fejlődnünk. Vannak olyan posztok, amiket szeretnénk még jobbá tenni, ehhez kellenének játékosok, meglátjuk, hogy milyen anyagi forrás lesz rá. Mennyi változás lehet egyébként télen a játékos keretben, és mennyire nehéz igazolni az NB3-ban a téli időszakban? Hát nem csak télen, nyáron is nehéz. Az az igazság, hogy minden játékos NB1-be szeretne játszani, akivel beszélünk, minden játékos NB2-be szeretne játszani, NB3 az csak akkor érdekli őket, hogyha NB1-es béreket kapnak, tehát irreális összegek folynak a piacon, amivel nem szeretnénk versenyezni, nem is várja az ember, és nem is szabad vele versenyezni.
Ettől függetlenül vannak kiszemeltjeink, már beszélgetés folytán elindultunk abba az irányba. Én azt mondtam, hogy mind a három csapat részben azért szeretnék embert hozni, kellene egy picit frissíteni mind a három csapat részt. Ezáltal nyilván hosszú távon már egy kicsit több lenne az ember, aki egy állandót jelenthet, úgyhogy meglátjuk, itt hamarosan kiderül. Vannak fiatalok a csapatban, lesznek-e még, és a jelenlegi fiatalokkal mennyire vagy elégedett? Olyanok, mint az összes többi fiatal, tehát bekerültek a csapatba, vannak hullámvölgyeik, vannak jobb mérkőzéseik, vannak gyengébbek. A komáromi Csongi szerintem az elején nagyon-nagyon jól nézett ki, meglepetés volt, megmondom őszintén nyáron, amikor beraktuk és mennyire megállta a helyét. A végén azért már egy picit voltak nehézségei, már talán egy kicsit belefáradt ebbe, hiszen tavaly azért felnőttek között keveset játszott. Ez volt az első olyan év, amikor végigjátszotta. A Mihály Bálint Honvédtól került ide, neki az első felnőtt éve, úgyhogy ő neki is azért jobb meccsek is voltak, gyengébbek is voltak. Azt hozzá kell mondjuk tenni, hogy ő középpályás, tehát ő kényszerből volt jobboldali védő. Itt a kettő fiatalt megpróbáltuk úgy váltogatni. De vannak a keretben még a Kuzma Unor például, egy 2006-os még egy évvel fiatalabb, tehát ő még jövőre lehetne NB3-ba, reméljük nem kell NB3-ba fiatal szabályként játszatni, hanem már NB2-be. Ő is egy fiatal srác, egy belső védő, védekező középpályás. De van még itt azért a keretben 2004-es is, úgyhogy ilyen szempontból van egy 3-4-5, aki talán hosszú távon meg tud oldani a csapatot. A téli felkészülés az hogyan fog kinézni? Ahogy mondta, december 8-ig edzésben maradunk, ez még jövő hét szerda, csütörtök, péntek környéke, utána január 8-án találkozunk, egy hónapból két hetet megkapnak teljes pihenőt, a következő két hétre már lesz házi feladatuk, azt meg kell oldaniuk, meg kell csinálniuk, és akkor január 8-ától kezdődik a felkészülés, ami elég hosszú, 7-7, 4-5 terveztünk mostanában, mindig egy 5 hét elég szokott lenni, de most mivel március elején kezdődik a bajnokság, ezért 7-7 lesz. Edzőmeccseink már összeálltak, van benne 6-7 edzőmeccsünk, attól függ, hogy itt keretileg hogy állunk, tehát az majd képlékeny lehet a 7. mérkőzés. Tervezünk edzőtábort, meglátjuk, hogy mi az, amire a klub, illetve a tulajdonos tud biztosítani anyagi forrást. Látva az ellenfeleket, mennyire erős ez az NB3-as bajnokság, akár nézve a többi csoportot is? Én azt látom, minden csoportban van egy 3-4 olyan csapat, amelyik kiemelkedő, ami miénkben is van, de ettől függetlenül szerintem ugyanúgy, mint a többi csoportban, ebbe is nem azt mondom, hogy mi voltunk extra jók, bár most simán vezetjük a bajnokságot, úgy tűnhet, azért minden meccsen volt, amikor vért kellett izzadnunk, volt, amikor az utolsó pillanatokban tudtunk nyerni, volt, amelyik simábbnak tűnő volt. A legnagyobb gondunk mindig az volt szerintem minden mérkőzésen, hogy nagyon sok helyzetet kihagytunk, tehát ezen mindenféleképpen javítanunk kell a téli felkészüléskor, tehát az nem lehet, főleg, hogyha komoly szintet akarunk elérni, hogy a negyedik, ötödik zicsert rúgjuk be, azon mindenképpen kell javítanunk, úgyhogy ezt így nehéz megítélni, hogy melyik csoport az erősebb. Én azt gondolom, hogy akik vezetik a bajnokságot, azok elég erősek, tehát hogyha osztályozol a kérdő sor, akkor bármelyik csoportnak az első helyzetje az egy komoly ellenfél lesz. Ha már osztályozó, mennyire lesz nehéz feljutni? Hát az igazság, hogy nagy a különbség az NB3-NB2 között, azt a kupamérkőzésen tapasztaltuk a Kazincbarcik ellen, azért 80 percig pariba voltunk, mégis kikaptunk. Az osztályozón valami hasonlóra számíthatunk. Az biztos vagyok, hogy minden csapat, aki ott van az élbolyban, az megpróbál erősíteni télen. Talán aki Budapesten van, vagy Pest környékén, azok egyszerűbbek, egyszerűbben tudnak esetleg igazolni, oda könnyebben megy játékos. Mi azért messze vagyunk Budapesttől, nagyon-nagyon fővárosi centrikus a játékos piac is. Akikkel beszélünk, vagy akit ajánlanak, azt az előbb említettem, hogy olyan összegek folynak, hogy nem érdemes velük versenyezni, tehát inkább megpróbálunk többet dolgozni, hogy sikeresebbek legyünk. Békés Csaba mindig is a futball egyik fellegvára volt. Manapság nem járnak már olyan sokan a mérkőzésre, nyilván azért is, mert az NB3-ban szerepel a csapat, de mégis mennyit jelent számotokra a szurkolóknak a támogatása? Az jó érzés volt, amikor például Hódmezővásárhelyre jött a Béközép, hazai mérkőzéseken azért vannak emberek, néha-néha már felhalsan, hogy hajrá Békés Csaba. Az is igaz, hogy talán a régi idők miatt elég kritikusak, vagy az utóbbi időben a kudarcok miatt eléggé negatív hangot ütnek meg, tehát azért azt is lehet tapasztalni, az mellett, hogy elég sokan gratuláltak, meg dicsérik azért a csapatot, akik úgy
jobban szeretik a futballt esetleg, de hát ennek meg kell felelnünk, az igazság, hogy nem elég ma már úgy néz ki, hogy 47 gólt rúgni, hanem szépen is kell játszani, ami érthető, tehát én is a szép futballt szeretem, mint mindenki. A sok góla, úgyhogy az egyik része az megvan, a másikat megpróbáljuk hozzátenni a téli felkészülésnél. Ha sikerül a feljutás, akkor gondolom meg kell erősíteni a keretet még jobban ennél is. Igen, jelen pillanatban azért szerintem messze vagyunk az NB2-től, úgyhogy dolgozunk rajta, azért szeretnénk már most egy 3-4 olyan játékost, aki esetleg hosszú távon életkora miatt is, tudása miatt is megfelelő lehet. Többit pedig majd, hogyha úgy alakul, és remélem úgy alakul, akkor nyáron szeretnénk. Nagyon szépen köszönjük a beszélgetést. Köszönöm szépen a meghívást. Eheti Kezdőkör című sportmagazinunkat látták. Tartsanak velünk jövő hét hétfőn is. Viszontlátásra!